Urunk magasztalását, énekeljük a 374. dicséretünket. A 374. dicséretünket énekeljük, így kezdődik a dicséretünk: Úr Jézus, nézz le rám! Úr Jézus, nézz le rám, jöjj most le bűnömet, sok földi szenvedély kötöz, jöjj, oldj fel engemet. Úr Jézus, nézz le rám, gondésból látogat, ő szolgád Izraelje, ígért szent nyugodalmadat. Úr Jézus, nézz rám, ne tévedhessek el, a menny felé segíten át, te légy az úti jel. Úr Jézus, nézz le rám, a nő a félelem, árzóg és ellenség szorít, légy megváltó vele. Úr Jézus, nézz le rám, mert harcom terhe nagy, így tenger kín és baj között, az életem te vagy. Úr Jézus, nézz le rám, ha elvonul az ár, te szent erőt terítse, és az örök napsugár. Kegyelem nékünk és békesség adassék bőségesen Istentől, a mi atyánktól, és az ő egyszülött fiától, az Úr Jézus Krisztustól. Amen. Szeretett testvéreim, hallgassuk meg Istennek szent igéjét, amiképpen megszólít bennünket a Máté szerint való szent evangélium 7. fejezetéből, az első 6 versből. Isten népe, Istenre figyelve, alázatos szívvel, helyét elfoglalva hallgassa meg a Szentírás tanítását. Az említett helyen így szól Isten igéje: ne ítéljetek, hogy ne ítéltessetek, mert amilyen ítélettel ítéltek, olyannal ítéltettek, és amilyen mértékkel mértek, nektek is olyannal mérnek. Miért nézed a szálkád atyád fia szemében, a magad szemében pedig miért nem veszed észre még a gerendát sem? Vagy hogyan mondhatod akkor atyád fiának: hadd vegyem ki szemedből a szálkát, mikor a magad szemében ott a gerenda? Képmutató, vedd ki előbb saját szemedből a gerendát, és akkor majd jól fogsz látni ahhoz, hogy kivehesd atyád fia szeméből a szálkát. Ne adjátok oda a kutyáknak azt, ami szent. Gyöngyeiteket ne dobjátok oda a disznók elé, nehogy lábukkal széttapossák azokat, majd megfordulva széttépjenek titeket. Isten áldása legyen a szent ige hallgatásán, befogadásán és kiváltképpen való megtartásán. Gyertek, imádkozzunk! Szent Urunk, édesatyánk, téged dicsér ez a parány gyülekezet. Adjad, Urunk, hogy a te igéd megszenteljen bennünket. Adjad, hogy a te lelked megtanítson bennünket arra, hogy magasztaljunk téged. Te benned bízunk, mert Urunk, te vagy minden jónak a forrása, te tőled száll alá minden áldás és minden ajándék. Kérünk, Urunk, adjad, hogy legyenek szentek, akik előtted megjelentek. Adjad, hogy, Urunk, a mi életünket betöltse a te igéd, megtanítson az igazság útjára.
Légy az, aki megáldod a tiédet. Légy az, aki, Urunk, meggyógyítod a betegeket. És így jövünk hozzád, Urunk, könyörgve a betegeinkért. Különösképpen egy asszonytestvérünkért. És mindazokért, akik néha némán, türelmesen hordozzák a szenvedésnek a sok-sok terhét. Te vagy az áldott orvos, te tanítottál bennünket, hogy hozzád lehet jönni, mert a betegnek van szüksége gyógyulásra. Könyörgünk, Urunk, azokért, akiknek ott van a szívükben a gyász, mert valaki már elment, valaki már oda át nálad van, te légy az, aki szeretettel hordozol bennünket, és gyógyítod a mi lelkünket, míg nem mi is megérkezünk a te dicsőségedhez. És könyörgünk, Urunk, a háború idején a békességért, te vagy a mi békességünk, te tudod elhárítani az akadályokat. Urunk, te őrizd meg azokat, akik fontosak a mi számunkra. Hozd haza, Urunk, azokat, akik ott vannak a szenvedés poklába, hogy eljöjjön a béke, még akkor is, hogyha olyan sokan nem akarják ezt a békét. Urunk, te tudod, hogy te irgalmadból eléd áll a te néped, és nem szeretnénk, hogy még több árva legyen, még több özvegy, még több szenvedő, még több összetört élet. Te légy megtartója a mi parányi népünknek is, amely megéli az életnek sok-sok viharát, amely ott van a szenvedéseknek, a próbáknak, a félelemnek a poklában, de mindezek felett veled győzedelmeskedhetünk. Légy hát áldó, Urunk, taníts minket a jóra, taníts minket, Urunk, te benned meggyökerezni és jó gyümölcsöket teremni. Hozz áldást családunkra, szeretteinkre, a közelben, a távolban, és adjad, hogy lelki tarisznyányainkat megtöltve a te igédnek áldásaival, Urunk, a te ajándékaiddal mehessünk tovább. Kérünk, hallgass meg minket. Amen. Szeretett testvéreim, magasztaljuk a mi Urunkat, dicsérjük az ő szent nevét, a 354. dicséretünkkel magasztaljuk a mi Urunkat, így kezdődik, megáll az Istennek igéje. Megáll az Istennek igéje, és nem állhat senki ellene. A nagy Isten vagyon mi velünk, és szent lelke lakozik bennünk. Helyünket elfoglalva hallgassuk a Máté szerint való evangélium 7. fejezetéből Istennek szent igét, a 7. verstől így szól. Kérjetek és adatik nektek, keresetek és találtok, zörgessetek és megnyittatik néktek. Mert aki kér, mind kap, aki keres, talál, és a zörgetőnek megnyittatik. Ugyan ki az közületek, aki ha kenyeret kér a fia, követ ad neki, vagy ha halat kér, kígyót ad neki. Ha tehát ti gonosz létetekre tudtok jó ajándékokat adni gyermekeiteknek, mennyivel inkább ad jókat a ti mennyei atyátok azoknak, akik kérik tőle. Amit tehát szeretnétek, hogy az emberek veletek cselekedjenek, ti is ugyanazt cselekedjétek velük, mert ez a törvény, és ezt tanítják a próféták. Szeretett testvéreim, kedves egybegyűltek, a hegyi beszédnek a része mindaz, amit ma hallottunk, és 5 tanácsot ad Jézus Krisztus a hallgatóságnak, 5 tanácsot kapunk mi is ezen a mai alkalmon. És megtanít bennünket, tanítja az övét, hogy hogyan viselkedjenek. Az első, amire tanít, az az, hogy hogyan viselkedjünk a bűnösökkel. Mert mi szeretjük azokat, akik minket szeretnek, szeretjük azokat, akik jókat mondanak rólunk, akik áldás a mi számunkra. A bűnösök is szeretik a bűnösöket,
a vámszedőket, egy párthoz tartozók azokat, akik egyenlőképpen gondoskodnak egymásról, vagy gondolnak egymásra, de az ige arra tanít bennünket, hogy hogyan viselkedjünk azokkal, akik bűnösök, azokkal, akik esetleg ellenségeink. Ne ítéljetek, hogy ne ítéltessetek. Ez az első üzenet, amit kapunk, mert amilyen ítélettel ítéltek, olyannal ítéltettek is. Ez egy fontos üzenet. Annak idején Ravasz László püspök úr írt egy magyarázatot ehhez a könyvhöz, és benne van az a gondolat, hogy arra tanít bennünket az Isten, hogy megkülönböztessük a bűnt és a bűnöst. Utáld, gyűlöld a bűnt, de szeresd a bűnöst. Mi fordítva szoktuk. Mi szeretni szoktuk a bűnt, mert nagyon sokszor az csábítja magát, ugye, és meg szoktuk ítélni a bűnöst. Pedig Isten azt mondja, hogy ő nem akarja a bűnös ember halálát, hanem hogy megtérjen az ember és élete legyen. Ráadásul a szlávoknál van ez a mondás, hogy majd az Isten mindent megítél, ugye? Bagyomuszudjá, szokták mondani. Isten legyen az ő ítélője. És nagyon sokszor kerül az ember ilyen helyzetbe, mert látjuk mi is az igazságtalanságot, látjuk a kiszolgáltatottságot, zokon esik nekünk, hogyha az életünk egy hajszálon függ, hogyha tönkreteszik otthonunkat, kirabolják népünket, ha földön futóvá leszünk, hogyha gyűlöletesek leszünk a másik szemében, mindez nagyon fáj nekünk, ha tönkre mennek a családjaink, és mi mindezeket megéljük, és nagyon sokszor a szívünkben, hát minden, csak a szeretet nem születik meg, benne van a gyűlölet, benne vannak a nehéz érzések, amelyek minket is meg tudnak mérgezni. Azonban az Isten azt mondja, enyém az ítélet és a bosszúállás, én megfizetek. És Krisztus ítélete az nagyon sokszor érdekes lehet, mert gondoljunk bele, hogy ne feledkezzünk arról el, hogy minnyájan vétkeztünk. Minnyájan benne vagyunk abba, ahogy valamikor Kálvin János mondta a híres könyvében, az Institúcióban, amit 1536-ban írt meg először, és az első kiadás akkor jött, és még 4 kiadásban kiadták egészen 1564-ben is megjelent az utolsó, és abban az van, hogy a világ hasonlítható egy nagy tengerhez. A massa perditionis, vagyis a bűnösöknek a tömege. De mit csinál az Isten? Az Isten keres minket, és ő halászik ki bennünket ebből a tengerből. Emlékeztek, hogy amikor Pétert elhívja Jézus Krisztus, akkor azt mondja, hogy most már nem halat fogsz fogni, hanem mit? Lelkeket fogsz fogni. És nagyon érdekes, hogy az ember sokszor úgy gondolja, hogy ez az ő emberi döntése, és talán azt is gondoljuk, hogy rá lehet kényszeríteni nagyon sokszor a környezetünket, hogy azok helyesen cselekedjenek és jól cselekedjenek, és milyen sokszor nem boldogulunk még saját magunkkal se. Milyen sokszor tanítjuk a gyermekeinket, a legjobbat szeretnénk nekik továbbadni. A legjobb tudásunkat, a legjobb látásunkat, a legjobb véleményünket, de vajon hallgatnak-e ránk a gyermekeink? Tudjátok, mikor szoktak a gyerekek a szülőre hallgatni? Amikor már kint van a temetőbe. Akkor megállnak, mikor nem látja senki, és elkönnyezik magukat, és azt mondják, hogy igazad volt, apám. Meg igazad volt, anyám, csak nem hallgattam rád. Ugye, és később bánat, mert én is ráléptem ugyanarra a gerebjére, amire te ráléptél. És milyen érdekes, hogy az ember a mások baján nem akar tanulni, csak a saját maga baján. És úgy gondolja, hogy joga van neki ehhez. A mai világ ezt szajkózza, hogy joga van mindenkinek ahhoz, hogy hülye legyen. Hogy hülyeségeket csináljon. Ugye? És
valahogy követelik maguknak az emberek. De mit mond a Szentírás? Azt mondja, hogy az Isten keres, és Isten nem úgy oldja meg a dolgokat, hogy aki nem tetszik, azt elpusztítja. Mert míg világ, mindig előjön ez a dolog. Valaki hibás. És mindig valakit hibáztatni kellett. A kommunista Szovjetunióba kiirtották a mérnököket, papokat, míg a cárt is megölték, meg a családját, ugye persze meg lehet kérdezni, hogy a pulyák mibe voltak vétkesek, és így tovább. És aztán jött az éhség. És a katonai kommunizmus idején óriási éhség volt, meg járványok. Az embereknek nem volt mit tenni. És mikor Marcz Károly idején tanították, hogy nincs magántulajdon, akkor egyszer csak jön a NEP ideje, amikor azt mondják, hát muszáj visszaadni az embereknek a kis gyárukat, meg a kis cégüket, mert nincs mit enni. És hogyha nincs, aki dolgozzon, nincs, aki termeljen, akkor attól, hogy nyomtatunk egy pár dollárt, meg egy pár eurót, nem lesz mit enni. Azt nem lehet megenni, ugye szükség van, hogy valaki beüljön a traktorba, és elkezdjen szántani. Persze, ma már az se kell. Az egyik ugye, állami tisztségviselő azt mondta, mindenkit a frontra, mert ugye, hogyha nem védjük meg, akkor nincs értelme annak, hogy vetettünk, vagy arattunk. Hát az a lényeg, ugye, hogy legyen az, amit elgondolnak, enni az embernek nem kell. De mikor jött az éhség, akkor egyszer csak rájöttek, hogy hát a proletár az nem ért ahhoz, hogy kell vetni, meg aratni, meg termelni, ugye? Nagyon sokszor ezek a dolgok előjönnek, de a hibást azt mindig mit csinálnak? Megkeresik. És akkor mindig valakit előszednek, a bűnbakot. Ki a hibás a helyzetért? Kire haragudjunk most? És lassan már mindenkire haragszunk, de nem nézünk a tükörbe, és nem mondjuk azt, hogy hát lehet, hogy én rontottam el, ugye? Istennél más a megoldás. Ő nem kiírtja a másikat, meg nem likvidálja, hanem azt mondja, hogy sanszot akar adni a megváltozásra, és keres az Isten. Mi nem tudunk senkit ráerőltetni erre az útra, de az Isten keres. Mert abban a világban, ahol Pál azt mondja, nincs egy igaz sem, nincs, aki jót cselekedjék, egy sem, az Isten mégis jön, és azt mondja, azért jöttem, hogy megkeressem, aki elveszett, a bűnöst. Nem ti kerestetek engem, hanem én kerestelek titeket. Még hogyha néha úgy gondolja az ember, hogy ez az én döntésem, valahol utolér az Isten, valahol megtalál, valahol megérinti a lelkünket. Olvastam egy hírt, hogy arra Zsitomir megyébe az egyik papnak a pincéjéből 9 3 literes üveg besúzott szalonát ellopott az egyik falubéli. Hát ellopta. De utána megjelent, és azt mondta, hogy hát ugye kájusz, vagyis bűnbánatot tartok, bátyuska, elvittem, és visszahozta a szalonát. Hát valahogy nem ment le a torkán, pedig senki nem látta, ugye? Azért megijed az ember az Istennek a látásától. Tudjátok, amikor az egyszerű cigányember, aki elkezdett templomba járni, elment lopni. Az állítólag itt esett meg nálunk valahol, Dobronyba vagy merre, hogy ment a cigányember, és akkor vitte a fiát is, és akkor azt mondta, hogy fiam, nézz jobbra, nincs senki, mert valamit lopni kéne a szotikból, ahogy mondják nálunk, ugye? Nincs, apám. És jobbra, ott sincs. És hátra, ott sincs. És akkor, na, akkor jó, most már akkor lopunk. És akkor megkérdezte a kiskölyök, hogy és felfele ne nézzek. Azt mondja, az apa gondolkozik, azt mondja, menjünk haza, fiam. Tehát rájött arra, hogy hát ez nem jó, és egyébként nagyon sokan ott ugye megváltozott az életük, és lehet néha látni egy-egy istentiszteletet, hogy dicsérik az Istent, és az Úr működik. És ne gondoljuk, hogy bármelyikünk is ideálisabb, mert lelkészként is
azzal az alázattal kell, hogy feljöjjek az úrasztalára, vagy a szószékhez, ugye, hogy úgy szóljak, hogy tudjam, hogy Uram, magamnak is prédikálok. Uram, én is egy koldus vagyok. Még a nagy reformátor Luther Márton is azt írta, hogy koldusok vagyunk. Mindnyájan koldusok vagyunk, akiket az Isten emel ki ebből a nyomorúságból, és emel fel. És az Istennek ez a célja, hogy ne elítéljük, hanem rávezessük arra, hogy az Istenhez találjon a másik. Ne szeressük a bűnt, de a bűnösre úgy tekintsük, hogy az Isten munkálkodhat. Ráadásul az Isten azt mondja, hogy akiben elkezdte a munkát, abban befejezi. Sőt, az Isten adja az akarást, mint az Istenhez való közeledést. Tehát még azt is, hogy mi akarunk, a Filippi levélben, a 2. részben úgy olvasjuk Pálnál, azt is Isten adja nekünk, hogy ő munkálkodik bennünk. Ez az első üzenet, hogy az Istennél van minden. És van, amit mi nem tudunk helyre tenni, de Isten fog ítélkezni, ő jön el ítélni eleveneteket és holtakat, és mindenkinek meg kell ezt felelni a mindenható Isten előtt. Ezért a bűnös emberhez így viszonyulj. Aztán jön a második üzenet ennek a felolvasott igének, mégpedig arról szól, szeretett testvéreim, hogy hogyan viszonyul a gyengékhez. Mert a gyülekezetben vannak emberek, akik esnek. És mi nagyon sokszor szoktuk látni a másik bűnét. Ugye a lélektanban a pszichológusok azt mondják, hogy ha valami a másikban nagyon idegesít és észreveszed, akkor az benned is benne van. Egyébként ez nem csak a pszichológia fedezte fel, hanem a Szentírásban Pál apostol így tanít, hogy te, aki mást megítélsz, magad ugyanabban vagy vétkes. Miért? Mert hogyha látod, hogy a gyereked az nagyon cseterás, és sok mindent beszél, és nem áll be a szája, és idegesít, akkor gondolkozz csak el, hogy vajon magadban nem ugyanez van. Vagy, tehát ez így szokott lenni, hogy az idegesít bennünket a másikba, ami bennünk is bennünk van. Ez egy ilyen paradox, nem? És ez egy jó tükör mindnyájunk számára. De a legnagyobb probléma az az, hogy mi szívesebben foglalkozunk a másik emberrel, mint magunkkal. Meglátjuk a szálkát a másik embernek a szemébe, a gerendát meg nem. Ugye? És arról szól az ige, hogy vedd ki a gerendát, magaddal kezdjed. Mert hogyha nagyon sokszor kioktatjuk a másikat, akkor abba szoktuk kioktatni, amiben mi sztárok vagyunk. Amiben nekünk sem megy, abba hallgatunk, mint a kisgyerek, aki becsinált, ugye, hallgatás van akkor, mert van mivel hallgatni, igaz? És nagyon sokszor az emberi életben is így van, de mire tanít az ige? Nem azt mondja, hogy akkor mindenkinek legyen a szemébe ott a gerenda, és mindenki csináljon, amit akar, hanem azt mondja, ne maradjon a gerenda. Ha észreveszed a bűnödet, a hibádat, akkor azt távolítsd el. Nem arról szól, ahogy a mai progresszív keresztények, most megjelent egy ilyen irányzat, a progresszív keresztények, akik úgy felrúgják a Bibliát, és a maguk kényük kedvére kiforgatják a Szentírást, és mindenkit, aki szent komolysággal viszonyul az igéhez, azt kigúnyolják, és azt mondják, hogy az maradi, és akkor azt mondják, hogy hát mindent lehet. Minden bűnt lehet, sőt, a legfontosabb gondolat az az, hogy az Isten szereti a bűnöst. Igen. De soha nem mondta azt, hogy maradj a bűnben. Az asszonyt, akit tetten kapnak, ugye, Jézus azt mondja, menj és többet ne vétkezz. Tehát Jézus nem hagyja benne a bűnben, hanem azt mondja, változz. És ma ezek a nagyon progresszív emberek arról beszélnek, hogy már pedig mindenki maradhat a saját bűnében. Mindenkinek ott lehet a szemébe a gerenda. És lehetsz akárki, lehetsz politikus, aki felmegy a katedrára, és azt mondja, hogy én majd megvédem a nőket. De hát hiteltelen, hogyha veri a feleségét, ugye, meg
otthagyta a feleségét a gyerekekkel. Milyen hitele van az ilyen embernek, ugye? Vagy azt mondja, hogy ő majd védi a családokat, és akkor olyan ember szerepel ugye az ünnepen, tegnap például, aki írt egy könyvet, aminek az a címe, hogy Csipke Józsika, nem Csipke Rózsika, ahol arról szól, hogy milyen szerelmes lehet egymásba két férfi. És ugye van közöttük bukott pap, meg hasonló, és akkor azt mondják, na mi vagyunk a progresszívek, mert nálunk mindent szabad. És mi mindenkit szeretünk, és ti vagytok a rosszak, mert ti senkit se szerettek. Jézus azt mondja, hogy vegyük ki a szálkát a másik szeméből, de előtte vegyük ki a gerendát. Tehát nem azt mondja, hogy maradj a bűnben, hanem Jézus kiemel a bűnből. Ne akarja senki megmagyarázni a szegénységi bizonyítványát ilyen szempontból. Aztán ugye, amikor ezekről a dolgokról beszél, akkor beszél arról is, hogy mi van, hogyha hitetlenekkel találkozunk. Hogyha kutya lelkű, ez a szó szerepel a Szentírásban, szkeptikus, vagyis aki hitetlen, aki guntűz a kereszténységből, azokkal mit csináljon az ember? Hát van olyan ember, akiről valamikor a Viskiektől hallottam, hogy vele valamit beszélni, olyan, mint lóval imádkozni. Tehát nem lehet vele semmit csinálni, ugye? És mit mond Jézus? Azt mondja, ne dobjátok oda az igét a kutyáknak, se a gyöngyöket a disznók elé, mert betapossák a sárba, és rátok rohannak. Van olyan helyzet, amikor találkozol olyan emberekkel, akik hát nem hisznek az Istenbe. Akik el tudják mondani a véleményüket az egyházról, a papról, meg Krisztusról, meg az Istenről, akik, ami kifér a szájukon, úgy káromkodnak és káromolják az Istent. Mondjuk a Szentírásban benne van, hogy ami kijön a szádon, az azt tükrözi, ami a szívedben van, ugye? Tehát erről beszél. És mit mond Jézus, hogy mit csináljatok ilyenekkel? Hát akik nem fogadnak be, azoktól forduljatok el, és verjétek le a lábatokról a port, azt mondta, ugye? Köszöntsétek, és hogyha azt mondjátok, hogy békesség néktek, és ők nem fogadják, akkor a békességetek visszaszáll rátok. Ők békesség nélkül maradnak, ugye? És volt olyan, hogy Jézus Krisztus is hallgatott. Hallgatott, amikor a főpap elé vitték és kínozták, látta, hogy nincs kivel beszélni. Ezek eltökéltek. Hallgatott, amikor Pilátus elé került, alig szólt valamit, és Heródes előtt is hallgatott, és amikor az Isten hallgat, vagy mi hallgattatjuk el, úgy, hogy már nem járunk templomba, nem imádkozunk, nem olvassuk az igét, és csak káromoljuk az Istent, akkor baj van. Ha az Isten hallgat, az már ítélet a Bibliába. Tudjátok? És Jézus azt mondja, hogy lehet ilyen helyzet. De milyen érdekes, hogy a legkeményebb kommunista diktatúra idején, amikor templomokat zártak be, amikor a gyerekeket nem lehetett képezni, amikor házi fogságban éltek szinte a papok, amikor ott ült az állam embere és nézte, hogy azt a prédikációt mondja el a pap, amit be kellett adni a városházára előtte. Tehát ilyen idők is voltak, ugye? Akkor mégis a szülők megtanították a gyermekeiket imádkozni. Mégis azt mondták, hogy az egy szent ember, aki imádkozik. És az szent dolog, hogy mi az Istenben bízunk. Még hogyha mást is mondanak a környezetünkben, és mást akarnak tenni, és kiírtják. A legnagyobb probléma az én generációmmal, vagy a tőlem egy kicsit fiatalabbakkal az az, hogy szeretett testvéreim nem járhattak se hittanórára, nem tanították meg őket a vasárnapi iskolán a dolgokra, és mivel őket se tanították, ezért ők már nem érezték szükségesnek, hogy a gyermekeiket megtanítsák. És áldott legyen az a nagymama, vagy az édesanyja, édesapa, aki mégis elmondta a jó dolgokat a gyermekének, és megtanította imádkozni.
És ugyanez a feladat ott van a mi életünkben. Lehet, hogy valaki az olyan, hogy nem érdemes eléje dobni a gyöngyöket, de aki hallja és nyitott, annak meg el kell mondani. Aztán a következő, szeretett testvéreim, tanítása az igének, az az, hogy mit cselekedjen a keresztény ember a maga életében. És így szól, hogy kérjetek, és adatik. Keressetek, és találtok, zörgessetek, és megnyittatik. Ugye? A magyar írónk egyszer írt egy verset, amely így kezdődik. Nékem a kérés szégyen, adjanak úgy is, ha nem kérem. Ugye, találjátok ki gyorsan a gondolatomat. És érdekes, hogy legtöbben ilyen szégyellősek vagyunk. Mikor gyerek voltam, akkor ha elmentünk valahova, valamelyik nénihez, vagy valamelyik rokonhoz, akkor hát adni szeretett volna valamit. Néha egy édességet, néha egy rubelt, ugye voltak azok a nagy lenines, pengős rubelek, az volt a kedvenc, amikor locsolózni jártunk, akkor annyit gyűjtöttünk össze a hárman a testvéreimmel, hogy lehetett egy biciklit venni belőle, az milyen nagy kincs volt, ugye? A szegény lányok meg azt mondták, hogy tiszta adó, mert tőlük meg elhordták ugye az árát. No, de én olyan nagyon szégyellős voltam, és amikor kínáltak valamivel, akkor úgy hátra tettem a kezem, és néha úgy édesanyámra vagy édesapámra néztem, hogy na, mit mond az öreg, hogy vegyem el, vagy ne vegyem el. Ugye az ember tud ám szégyellős lenni. És az egyik néni azt mondta, gyorsan vedd el. Mit kell mondani, hogyha adnak? Hát, hogy köszönöm szépen. Nem. Azt kell mondani, hogy adjál még, ugye tanított az életre. És azt mondja, nem tudod, hogy a szégyellős koldusnak üres a tarisznyája. Ismerjük ezt a mondást, nem? És ugye az oroszoknál mit mondanak? Azt mondják, nachalstvo второе счастье. Na hát tapasztaljuk is elég sokszor mostanában, ugye Ungváron, hogyha kimentsz az utcára, vagy elmentsz a városba, minden sarkon lehet látni azt, hogy nachalstvo второе счастье. És azt mondja Jézus, hogy hát gyerekek, hát hogyha, mit tudom én, egy koldus az kér, akkor az Isten gyermekei azok miért nem kérik az Istent? Vagy nem hisznek akkor benne, hogy ő mindenható, hogy neki nincs lehetetlen, vagy akkor miért gyáváskodnak? És azt mondja, legyetek azok, akik ugye zörgettek, kértek, és aki kér, az talál, és megtalálja. Ugye, amikor ezt a példát mondja a Szentírásban, akkor nagyon sok ilyen üzenet van benne, hogy legyél álhatatos az Isten keresésében. Mert az Úr azt fogja adni, amire szükséged van. Milyen példa az a szíró föníciai asszony, más néven kananeus asszony, ami azt akarja mondani, hogy nem zsidó, hanem pogány. Mikor hallja, hogy Jézus milyen hatalommal bír, akkor jár Jézusnak a nyakára, kiabál utána, hogy segíts nekem, Dávidnak fia, irgalmazz rajtam, mert beteg a lányom. És akkor Jézus visszafordul, és azt mondja, szeretett testvéreim, hogy hát szeretett testvéreim, nem lehet odaadni a fiaknak a kenyerét a kutyáknak. És mit mond, szeretett testvéreim, erre az asszony? Nem sértődik meg, hogy a kutyákhoz hasonlítják, hanem azt mondja, nem is a kenyeret akarom elvenni a fiaktól, hanem a morzsákat. Mert ő tudja, hogy Istennek van hatalma, hogy segítsen rajta. És Jézus meggyógyítja a lányát. És azt mondja, látjátok, nem láttam ilyen hitet egész Izraelben. 2 ember dicsér meg a hitér, Jézus Krisztus, és mind a 2 pogány. Az egyik a százados, aki a fiáért imádkoztat, a másik meg ez az asszony. Vagy ott van a Bibliában a másik példa, amikor az egyik özvegy, akinek nincs védelmezője, nincs pártfogója, nincs férje, az jön a hamis bíró. Tehát a bíró az bíró. Ugye ez hamis bíró, az van róla írva, hogy se Istent nem fél, se embereket. De mivel az asszony jár utána, és kéri, mit csinál?
Megadja neki a kérését, azt mondja, már az agyamra ment ez az asszony. Nem hiszek se Istenbe, se embert nem tisztelek, de már annyira az agyamra ment ez az asszony, hogy megteszem. Nekem a kisebbik fiam olyan, hogy ő a diplomata. Ő mindig kinézi, hogy milyen hangulata van az embernek. Mikor látja, hogy most nyugalom van, béke van, akkor szépen előjön a kérésével, elmondja. És utána várja, hogy cselekedjünk. És utána, ha elfelejtem, akkor megint jön, és azt mondja, ne haragudj, apa, ezt kértem tőled, megcsinálod? Megcsinálom, fiam. És hogyha másodszor is elfelejtem, akkor jön harmadszor, apa, akkor megcsinálod? És addig fog járni rád, addig fog emlékeztetni, hogy azt mondják, ugye, mint a csöpögő víz, amely szétmossa a követ, tudjátok? Addig fogja csinálni, míg el fogja érni az övét. Mindenféle balhé nélkül, mindenféle cirkusz nélkül, végtelen alázattal, végtelen tisztelettel, de ő nem hagyja magáét, és eléri azt, amit akar. És pontosan erre tanít bennünket a mi Úrunk is, azt mondja, hogy zörgessetek, kopogjatok, keressetek, és meg fogjátok találni. Mert, mit mond? Azt mondja, ha az apától a gyermek kenyeret kér, hát az apa ugye kiugrik a bőréből, hogy nem követ fog adni, hanem mit? Hát kenyeret fog adni neki. Vagy ha halat kér, vajon kígyót ad-e neki? Hát a ti. Még hogyha rossz apaként is tudtok jó ajándékot adni, mennyivel inkább oda mindenható Isten, az Atya. És ezt az emberi kapcsolatot helyezi példaként elénkbe az Isten, hogy merjetek bízni az Istenbe. Mert ő így működik, ugye? És aztán van egy 5. dolog is ebben a mai igében. Az aranyszabály. Mit kíván az ember? Hát senki se kívánja azt, hogy megverjék, hogy kirabolják. Senki se kívánja azt, hogy gyalázzák, hogy szeretetlenül bánjanak vele, hogy megöljék, hogy elvegyék az otthonát, hogy kirabolják, még az unokáit is. Ugye senki nem ezt szeretné. És mit mond Jézus? Hát amit akartok, hogy veletek cselekedjenek az emberek, ti is azt cselekedjétek. Ez így működik. Micsoda egy szabályvóna ez a mai világban, és a kereszténységnek a szégyene, a világnak, a keresztény kultúrájú világnak a szégyene az, hogy ezt elfelejti ezeket a szabályokat. És romlásba és pusztulásba nyomja bele a világot, szeretett testvéreim. Hát milyen érdekes ez a szabály. Nem olyan rettenetes. Hát ki ne tudná megtanulni ezt a szabályt? Nem azt mondja az Isten, hogy tanuljuk meg a Tórát. Hogy fejezi be az ige? Azt mondja, mert ebben van a törvény és a próféták. Tudjátok, hogy hívták a zsidók a saját ószövetségi bibliájukat? Úgy, hogy Tóra, unöbim, uketubim. Vagyis a Tóra, a próféták és az írások. Krisztus korában 2 volt rettenetes nagy autoritása, és ez volt a lényeg. És Jézus azt mondja, ebben a parancsolatban benne van a lényeg. Nem kell itt, mit tudom én, mennyit tanulmányozni ezt a Szentírást. Vannak emberek, akik belefáradnak a Biblia tanulmányozásába. Egyszer volt nekünk egy teológus tanárunk, a teológián úgy hívtuk, hogy Klárika néni. Az volt a hivatalos neve, hogy dr. Semsei, dr. Lenkei Klára. Tehát 2-szer volt benne az, hogy doktor. És ő tanította nekünk az ógörög nyelvet. Írt is egy könyvet, aminek az a címe, hogy Nők az új szövetségben. Az volt a vizsgaanyag nekünk a szemeszterek idején, a görögből. Viccesen úgy neveztük a könyvet, hogy Nők lapja, ugye, mert a nőkről szól. De van benne egy nagyon érdekes történet, ugyanis Jézushoz egyszer, Jézus azt a történetet adja elénk, hogy volt 2 rabbi, az egyik Hillél volt, a másik Sammály volt, és volt egy tudálékos ember, és le akarta a rabbikat vizsgáztatni, hogy mennyire ismerik a
Szószövetséget és a törvényt. És eljött egyszer Sammai rabbihoz, és azt mondta neki, hogy na rabbi, mondd el nekem addig, ameddig egy lábon állok, hogy mi az Isten parancsa a Tórában. Ti is azt mondhatnál, tiszteletes úr, már hagyja abba, látja, 5 perc alatt is el lehet mondani az egészet, maga meg már 45 perccel fáraszt minket, ugye? És azt mondta Sammai rabbi, hogy na pucolás innen, hát a nagy rabbik tudását, amit évekig kell tanulni, hogy akarod te 1 perc alatt megtudni. Ugye, és elment a másikhoz, a Hillel rabbihoz, hogy na mondd el nekem a Biblia lényegét addig, amíg egy lábon állok. És az alázatosabb volt, és azt mondta, amit akarsz, hogy az emberek veled cselekedjenek, te is azt cselekedd. Kész, ennyi az egész Tóra, és menjél és csináld a dolgokat, nincs mellébeszélés. Próbáld elképzelni magadat a másiknak a helyébe. Ha soha nem jártál a másiknak a cipőjébe, akkor ne ítélkezz felette. Csak hogyha tudod, hogy mit jelent betegnek lenni, szülőnek lenni, veszteséget megélni, na akkor nyilatkozzál róla. Akkor is csak óvatosan, akkor is csak úgy, hogy tanácsot adsz a másiknak, és segítsz rajta. Nem úgy, hogy még egyet a fejére koppintasz, hogy jobban fájjon a lelke, ugye? Erre tanít Jézus Krisztus bennünket. Megvan ez a buddhizmusban, Konfuciusnál találkozunk azzal, hogy azt mondja, ahogy veled viselkednek, úgy viselkedj te is. Ez a megfogalmazás nem egyezik azzal, amit Krisztus mond, azért, mert ez passzív. Ebben az van, hogy te vársz, hogy viselkednek veled, és ahogy viselkednek, na, majd úgy fogsz te is ugye viselkedni a másikkal. Ugye ez a magyar mondás, amilyen az agyon Isten, olyan a fogadj Isten. Van egy sorozata Big Bang teóriban, egy gyerek, aki atomfizikus, elméleti atomfizikus, és nem szereti az ajándékokat. És egyszer ugye hallja, hogy jön a karácsony, és már hallja, hogy ajándékot készítettek neki, és úgy döntött, hogy elmegy az üzletbe, vesz egy csomó ajándékot, és akkor, mikor meglátja, hogy neki milyen ajándékot adtak, akkor majd megnézi az árát, bemegy a szobájába, és akkor kiválasztja az ugyanannyit érő ajándékot, és akkor úgy fogja visszaadni. És erre az történik, hogy ő ugye a Star Treknek az egyik íróját nagyon szerette, és ez a hölgy, aki ajándékot ad neki, hát hoz egy szalvétát, amit az egyik ilyen író aláír a saját kezével az egyik étterembe, és kitörölte vele a száját, tehát rajta van Nimoynak, ugye az írónak a DNS-e, és az annyira megörül ennek a kis buta ugye ajándéknak, hogy bemegy a szobába, és az összes ajándékot, amit addig vett, kihozza, és azt mondja, lehet, hogy nem lesz elég neked, hogy én visszaadjam. Tehát ott van benne az, hogy sokkal többet kapott, mint amire számított. És nagyon sokszor az ember úgy méricskélné a dolgokat. De Krisztus nem ilyen lelkülettel közeledik, hanem azt mondja, hogy te legyél az aktív, te lépd meg az első lépést. Ugye a házasságban sem úgy működnek a dolgok, hogy összevesztetek, aztán pufogjatok egymásra, ugye, mint a rossz tévé, hanem aki jobban szeret, az törje meg a csendet, az lépjen a másik irányába, és akkor mindig megoldódnak a problémák, mert akkor nem büszkeség és balítélet lesz, és akkor tönkreteszi az egész napodat, hanem akkor a szeretet megnyilvánul. Krisztus erre tanít. És Isten így lép a mi irányunkba, a Krisztus eljövetele által, az ő kereszthalála által, a bőtben, a húsvétban, és várja, hogy mi hogyan válaszolunk. De itt tanít bennünket is, hogy előzzük egymást meg a köszönésbe, a mosolyba, a jó tettbe, és tegyünk jót, mert az Istentől feltétlenül megkapjuk az ő áldását és az ő fizetségét. Megkapja az is, aki gyilkol, pusztít, aki hitetlenül él, aki kirabolja a másikat, az is megkapja, mert Isten el fog jönni ítélni eleveneket és holtakat. De megkapják azok is, akiknek a szívükben elég szeretet és irgalom van, hogy tudjanak szeretni, tudjanak megbocsátani, tudjanak irgalmasak lenni.
Adja az Úr, hogy ez az irgalom kiáradjon ránk, hogy az Isten adjon nekünk erőt ezen az úton járni az ő kegyelméből. Amen. Gyertek, imádkozzunk. Drága Úrunk, kegyelmes Istenünk, engedd meg, hogy megálljunk előtted mérhetetlen alázattal, mert megvalljuk, Urunk, hogy hányszor volt olyan, amikor mi gondolkoztunk talán rosszul, vagy cselekedtünk rosszul, de Te, Urunk, nem bántál velünk a mi bűneink szerint, hanem magadra vetted a mi vétkeinket, hogy, Urunk, ne kapjuk vissza azt sokszorossával. Engedd, hogy így jöjjünk ma is eléd, és ezen a mai napon, Urunk, eléd letegyük a mi vétkeinket, a mi fájdalmainkat, a mi nyomorúságainkat, és engedd, Urunk, hogy könnyű szívvel, áldott lélekkel, a Te szereteteddel megtelve mehessünk tovább. Vihessük az áldást, vihessük a Te szeretetedet és a Te irgalmadat, és ezeket ne vondd meg tőlünk. Őrizd meg bennünket, Urunk, a nagy próbáinkban. Akkor, amikor a testünk olyan törékeny, amikor olyan kilátástalannak látszik a küzdelem, ne hagyj el bennünket, Urunk, hiszen mi Tieid vagyunk életünkben és halálunkban. Hozd el a békét, engedd, hogy újra együtt legyenek a családok, engedd, hogy öröm és áldás költözzék közzénk, Urunk, és adjad, hogy addig is mi legyünk azok, akik abból a szent tőből fogantunk és hajtunk, és hozunk gyümölcsöt, az áldás gyümölcsét, az öröm, a békesség gyümölcsét. Kérünk, így áld meg a mi népünket. Adjad, hogy mindig legyen, hogy tudjunk adni, adjad, hogy mindig legyen a szívünkben reménység és hit, hogy mindent le tudjunk győzni, és Urunk, látni tudjuk a jövőt a Te kezedben, a Te irgalmadban. Krisztusért kérünk, hallgass meg a kicsin gyülekezetnek hozzád jövő őszinte fohászkodását, és minnyájunknak, Urunk, az imádságát vedd a Te füleidbe, áldj meg minket, Urunk, Krisztusért. Amen. Mi atyánk, ki vagy a mennyekben, szenteltessék meg a Te neved. Jöjjön el a Te országod, legyen meg a Te akaratod, mint a mennyben, úgy a földön is. Ami mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsásd meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg minket a gonosztól, mert Tiéd az ország, és a hatalom, és a dicsőség mindörökké. Amen. Mindezek után vegyük az Úrnak áldását, és az Istennek békessége, mely minden értelmet felülhalad, meg fogja őrizni szíveinket és gondolatainkat az Úr Jézus Krisztusban. Amen. Helyeteket elfoglalva. Hirdetem tisztelettel. Hirdetem az adakozást. Ismeritek a mi Úrunk Jézus Krisztusnak jó téteményét, aki gazdag lévén szegényé lett mi érettünk, hogy mi az ő szegénysége által meggazdagodjunk. Hirdetem március 16-án. Béres István és családja 2 éve elhunyt Gregus Jánosra emlékezve, Isten iránti hálával az ő életért, Isten dicsőségére 300 grivnyát adományozott. Bakora József és családja Isten dicsőségére 200 grivnyát adományozott. Domonyi Renáta Isten dicsőségére 500 grivnyát adományozott. Legyen a mi Urunk, a mi vigasztalónk. Áldja meg az övét minden időben, gazdagítsa meg az ő szeretetében és irgalmában. Vigasztalja meg gyászában, legyen a mi pásztorunk. Szeretett testvéreim, hirdetem továbbá, hogy a ránk következő vasárnap. Sajnálatos módon az Isten tiszteletet újra 12 órakor kell, hogy megtartsuk. Ennek az oka az, hogy az ungvári gyülekezet területén mindig gyakoroljuk az ökumenikus alkalmakat, és most egy ilyen közös megemlékezés lesz, keresztmenet lesz, és ilyenkor az átvonuló tömeg és a lelkészek meg szoktak állni mindig a mi templomunk mellett is. És az a
tradíció alakult ki, hogy olyankor engemet kérnek fel, hogy az egyik stációnál imádkozzak, és a történet tanúságait elmondjam. És mivel úgy van, hogy elég hamar érnek oda a Kálváriáról, ezért nagyon nem szép dolog lenne, hogyha elkésnék, és ezért kérném a gyülekezetet, hogy a ránk következő vasárnap is, ha lehetséges, akkor 12 órakor gyülekezzünk össze. Tehát nem az én lustaságom vagy mániám miatt történik ez az egész, hanem azért, mert a keresztényi embertársi kapcsolatainkat Isten dicsőségére szeretnénk tovább építeni. Kívánom a gyülekezetnek az életében, hogy az Isten áldjon meg benneteket, erősítsen meg benneteket. Szeretett testvéreim, egyházi himnuszunk eléneklése után záró énekként a 403. dicséretünket énekeljük, annak az első 3 verszakát énekeljük, így kezdődik: semmit ne bánkódjál, Krisztus szent serege. Mindig velem, Uram, mindig velem, még ha nem láthat is nyarló szemem. Azért tesz éneket, velem van Istenem, velem van Istenem, mindig velem. Semmit ne bánkodjál, Krisztus szent serege, mert nem árthat néked senki gyűlölsége. Noha e világnak rajtad dühössége, de nem hagy szégyenben Krisztus ő felsége. Királyi nemzet vagy, noha te kicsiny vagy, az Atya Istennel bizony te kedves vagy. Ő szent fia által már te is fia vagy. Minden dicsőségben higgyed, hogy részes vagy. Hogyha te igazán a Krisztusban bízol, higgyed, hogy lelkedben Istennel gyarapszol. A Krisztus véréből igaz hittel iszol, higgyed, hogy örökké meg nem szomjúhol.